Sziasztok, itt lesz után! Most művetségi tesztet fogok csinálni. Méghozzá úgy, hogy ezeket fogom megfejteni, ezekre a quiz kérdésekre a választ. Úgyhogy méghozzá az is le. Lássuk akkor, hogy miről szól ez. Itt van a teszti. Szólítsatok Ismaelnek. Jaj, ne. Ez kurva ez kérdés. Hát a sajnos pedig az, hogy a legényebb ernek, ha vagyonos, okvetlenül kell feleség. Talán vörös is fekete. Bocsánat, minden hasonlók egymáshoz, minden boldogan a család, a maga módján az. Hát sajnos nem értek a virági odamhoz. Talán nyomorultak. Szertartással lépett elő a legfelsőbb lépcsőfokra a gömbölydet bökömül, igen. Kezében szappanhabos tálat hordozott rajta kezben tükös borotva. Szerintem Ulysses. Erre szarok tényleg nem próbáltam még eddig. Hosszú éveke később a kiézőasztak előtt Aureliano Budendia ezeresek eszébe jutott egy idő után, kapva elvitt a jégmező. Talán végtelen történet, de nem vagyok biztos benne. Hozzá megtekintés. Melville, hát ezt nem is tudtam volna. Rossz. Na, ez nagyon becsaposult. Ó, azt már tudtam. Áj, szkor az... Ezek személy kérdések. Ez biztos. De így menjünk tovább. Jöhetőnek a közmondások. Kicsiny... Teo. Azt hiszem... Vogashoz... Gombhoz... Vagy a falhoz. Hát... Nem vélem, hogy a gombhoz. A rossz szárnyon jár, a jó alig kullog. Rossz hír. Ingernek se így, megérzésének se így, barátunknak. A barátod semmiképp. Áj, vagy inged, vagy megérzésed. Remélem, hogy megérzésed, mert inged az nagyon becsapós. Ló, néhány, mégis megbotlik. Ló. Tartozott a szomszédnak... Ördögnek. Ördög, mert csak ott van, hogy nek. Nem enged a... 48-ból, a karatából. 48-ból. Küldes. Csupor! Hát ez kurva becsapós volt. Hát a gomb az tényleg jó volt, mert hát az gombos. Rossz hír, ez jó. Hát tényleg becsapós volt, hogy inged. A ló az egyes, az ördög bizony megy nek. Névén 8-ból. Jó. Művetség, mit jelentenek ezek a vegyelek? Akkor kémia kérdés következik. P, Platias PL, Króm az CR, úgyhogy foszfor. U, urán, plutónium az nem lehet. Fluor szintén, úgyhogy urán. Esen. Szécium az SI, kén az S, tehát O. Ag, ezüst. Hát, gondolom, arzin az talán R. Ezüst. I. Hát jó, lítium az Li. Krypton az KR talán, akkor jód. ZN. Szerintem cink.
Ne, nitrogén az N, nátrium, neon. Hétből hét! Látjátok, milyen okos vagyok, tudok ám kémiát. Ismerem az abokat kémiából. Estére. Mennyire ismerjét egy Csukás Istvánt? Hát én sehogy nem ismerem, de azért megpróbálom. Viszélve az olyasti levigő fújó. Hát pompom esély a sisi a sárkány. Remélem. Ülj le mellém, és nézzük így az utat, melyet hozzád vezetett. Szerelmes vers. Mit jelent mesél, melyik mesélgénye jelent meg 2004-ben? Töv-töv elefánt. Mi bár finni sorozatban szerepelt, tüske hátul. Hát nem tudom, ez nagyon becsapós. Sis, hogy a sárkán sem néztem. Kivejte a nagy ho-ho-ho horgászra, azt nincs sorozatot. Remélem, Halman Péter. Mert más nem is még. Már mióta kergettem lukat, furt a ketrecen és a lukon megszökött 7 és 8 óra között. Talán a nagy papustól van. Gondolj meg ezt a tétűcsök meséjét címesége. Ez kurva ez kérdés. Mi az ike és honnan hiányzik a világból vagy belőlem, hogy miért nem csúra a méz, vagy a rossz őszön? Tavaszi vers. Pintyőke. Talán nagy ho-ho-ho-horgász. Leopoldi. Hát tipp. Aaaaaj, tényleg becsapós volt. Szenes vers az helyes. Töftő felfánt helyes. A legkisebb ugri füles. Sajnig Ferenc, meg egyáltalán nem ismerem. Sínen ül egy fehér nyúl. Ez 54, mi? Ahogy szóváltam, mert a domboldót. Áj, fenédje meg. Kemény kap és krumpli or. Aaaaj, csodálva. Képerces művecsítesz. Ismerjték ki ezeket a közmondásokat? Serény asszonynak leest a lánya. Ajjajjajjajjaj. Hát vagy ez, vagy a másik. Áj! A bakó is bíró talán barlangjában. Sorba megy. Sorba megy, mint tyúk, mint a falsi bíróság. Áj, ez kurva néz. Így az asszony népnek. Tápési időjárásnak? Aki neve tud arabusul, beszél más nyelven. Aki bottal köszön, annak doronggal felelnek. Add meg a császárnak, ami a császári. És az istennek, ami az isteni, remélem. Ha nem csinálok semmit,
Nem kapok vacsorát. Remélem. Rosszból négy. És bíró barangjával. Áááá, idén becsapós volt. Hát nem voltam teljesen biztos benne. Súban megy, mint a falsi bíróság. Ez jó. Ne beszélj arabusul. Áááá, ez olyan becsapós közmondások. Á, ez remek. Abból nem lehet baj. Nagyon becsapósak ezek a közmondások. Ez is teljes reggelre. Tudjátok, mit jelentenek ezek a társszavak? Milyen az, aki cseplető? Talán butácska? Belefeklel. Szembeszegő talán. Milyen az, aki hóhán? Talán magas nyúlga férfi. Mi az avett? Talán ez. Mit csinál az, aki pinyog? Hát nem hiszem, hogy sír. Talán pislog. Ötből három. Szembeszegő az igen. Fecsegő. Magas nyurga. Sejtettem. Na, ez nagyon volt. Becsapós volt. Pinyosz tényleg pislog. Ez a siasz pityereg. Oké. Az összes kérdésre tudjátok a helyes választ? Arizona. Milyen számozások képregény is filmős Gal. Hogy nevezik az utókor Blaha Luizát? Talán nemzet csalogány. Hosszú született Erkel Ferenc. Gyulán. Melyik okon épp viselete volt a tunika? Hát... Nem is tudom, talán sumeiroké vagy rómaiaké. Az jó, megadják a helyes választ. Akkor eddig minden válaszom helyes. Milyen személy egy országban, aki persona non grata? Nem kívánatos? Helyes. Ott állt a Balaton Múzeum. Oh-oh. Siófóval Balatonfüred. Keszhely! Ott állt a zsinóbadlás. Kóstolokban? Színházakban! Ha, persze lehet, hogy ez a függöns dolog. Milyen nyelv a basic? A dögés programnyelv. Yes. Mennyi pénzét árult a Júdás Jézus? Te a 30 ezüstét? Helyes! 7-ből 10. Oké. Izgalmas mércsidész. Tudjátok, mit jelentek ezek a szavak? Subret. Hát, csak úgy tudhatom meg, hogyha... Ha nem viszem az angol nyelvre. Tangúnyos. Aj,
Conteo. Összeesküvés elmélet. Exteriorizál. Exterior. Talán. Foglalkoztat? Ah, az Isten, teszem egy kérdést. Diminutívum. Az ki, milyen nehéz kérdés. Ja, értem, az a diminis. Abból sejtettem. Tantiém. Talán osztalik. Yes! Intendál. Talán szándékkal. Értem, mert intention. Regression. Az nem lehet vonalzó. Vitorlás. Ah, sejtettem. Deviation. Ajajajajajaj. Helyes. Bradycardia. Az kurva rossz kérdés. Talán ez. Helyes. Trabális. Aj, nem tudom. Kurva nehéz kérdés. Azt a tudtam. 7-ből 10. Az első állam, nem tudtam a választ, de többire még igen. Na, és korom majd számokat. Jó van. Remek. Van csak CD. Van csak 40 LLL X. X? Ja, tényleg már tudom. Ezért. Ha, mi a római számos megfelelője? XXVI. 3066 mm az helyes. 66 XL V. Várjunk csak. V-vel kéne, hogy végződjön. Hát emlékszem, hogy az X, XX, hát XL az 40, az 50 az L. L, X, ez lesz az. 1310 az biztos, hogy M. Mi a római számos megfelelője? Ami csak XC. Nem, CM. Nem. Ez erre, az biztos, hogy ezer. 1052. Mi az országos megfelelője? M, az biztos, hogy ezres. MCC, az ezer. CCX. Kettőnek kell lennie. Ez, talán ez. Ez lesz az. DCC az 800 körül lehet. LXXX. 888. CXCVII. CX, hát 100 valahánynak kéne, CXC 197 LXXXX 86 9-ből 10
Ismertek ezeket a szavakat? Akkor szinonimákat sem lehet is még találni. Csurka. Ajjaj. Édesvízi hal. Szof. Csetresz, bassza meg! Aj, de nagyon nehéz kérdés! Slambóc! Pásztorétel! Boots. Ay, de nehéz kérdés! Gigerli! Talán remélem, hogy ez. Végre egy jó válasz. Rokója. Szoknya. Helyes, sejtettem, mert emlékeztem egyszerűen. Talmi. Talmi. Középszerű. Hamis. Hát semmi nem tudott volna rá, mert a fasz a hamis. Sercli. Kenyérvég! Azt nagyon nem tetszett nekem, basszom meg, hogy ilyen személy kérdési. Képzeld műtetség. Te ismerjétek a régi mesterségeket? Mesterség, ajjaj. Ezek a foglalkozások nem igazán ismerték. Nem ilyen fazekas. Bádogos! Varga? Ti már? Hát azt sem tudom, hogy mivel foglalkozik. Hát nem hiszem, hogy Kovács. Kára? Szűcs? Helyes. Szabó? Ha, remek. Ez egy, kettő, három, négy. Négy jó válasz. Aj, szegénység vagy. Család? Alkalom! Aj, nem hallottam el a közmondásról. A pénznek nincs szaga. Házasság törvénybont. Ja, szükség, persze! Aki időt nyer. A mai dolgod... dolgod? Aj, de meg lehet, nem lehet még mondani, hogy melyik az. Te sem vagy jobb a básznánál. Te sem vagy jobb a szomszéd. Kovács. Deákné, ez nem lehet, nem lehetett még. Nem babra vagy a játék. Babra bizony. Akkor hát egy, kettő, három. Tudottok, hogy mind egy tizedikes? Izgalmas. Tizedikes? Jöjjött egy tizedikes.
és kvíz töltött ki. Szóval 500 kérdésre kellett válaszolni. Minden kérdésnél 4 lehetőség közül kellett választani. És 140 kérdésre. Ezt tudta és választ, de ekkor látta, hogy fogytál az idő, ezért többé nincs a tippen. És kb. Hány kérdésre adott helyes választ? Hát... 230. Sejtettem, mert ha a tippet, akkor nem adhatta meg az összes helyes választ. Vélesi méretű szobra volt az iskola hírcsodája között. Ókori források szerint a szobor 70 könyök magas volt és 33 könyök gőmagas talapzaton állt. Méter magas volt az ikózus a talapzattal együtt. Egy könyök jelölt 0,45 méter. Aj, ne! 0,45. Hát 70 plusz 40, az 3. Háj. Zed országban 9 éven tervezik a lakóházak vidomsázat. Első alkalommal 1924-ben végezték ilyen előzést. A felsorolt évek közül mégben fogják ellenőrizni majd a hálózatot. Akkor 1930, 2010, hogyha megszólozok az egészet 10-zel, 2010, 2019. Várjunk csak 2020, hogyan? Gábor egy autószeren dolgozik, hétfőn széles pénteken 8 órát dolgozik, de és időgő 6 órát, hétvégén nem dolgozik. Hány szerint Gábor óra bére? Ha egy hit alatt 9720 zedet keres. Állj, csak gondolkozzunk. Tehát 824, és aztán 36. Nem csak ki... Úgy lenne 36. 36 óra lenne. 9726, ha elosztanám 6-tal. 6. Szorozva 300-zal. Talán 270. Sejtettem, mert közelített hozzá. A kis vendéglő tulajdonos azt szeretné, hogy a nyitás napján a vendégek 30 különböző menüből választhatnak. Minden menő levesből, főétel, összetből elkeresve, hány különböző főételt készítsenek a háromféle leves és kétféle összet mellé. Talán 4-et? 5-öt. A kis vendég a nyitás alapján minden vendégnek egy dísz dobozza csomagot. Henger alakú sörös poharat ad ajándékba. A pohár alapja 7 cm, sugarú kör 3 cm. A következőből melyik az a legkisebb térfogható téglatest alakú doboz, amelyben elfér a pohár. Talán egy. Igen, mert 23-22-re nem félne be.
Egy városban sakki, jégtánc és kegyvállásért is rendeznek ebbe az évben. Legközelebb hány év múlva fognak a városban mindhárom sportágban versenyt rendezni? Néha a sok verseny kitérítő, jégtánc verseny, hanem értek kegyvállás verseny, így évente rendeznek. Már csak akkor átlagolni kell ezt a négyet. 2 és 4, akkor 4 az meg lenne. 2×3×4, az úgy 12. Igen, 2×3×4. 4-ből 7. Mennyit tudtok az állatokról? Próbáljátok ki ezt quizzel. A fiadegye az üssző. Tudtam. És itt is egy csapat át. Nyáj. Gáj, nem is tudtam volna rájönni. Hím kacsát. Gácsér. Kacsa azt tud. A gúna szerintem lód. Nőstény őzött. Őzgyidás, kassetes uta. Hát... Suta. Ah, persze, bizony híd lehet. Kutya bánnál kicsinyít. Nem borjú. Tino. Borjú? Ménes. Jó. Aj. Melyik faj fiatal egyedét nem nevezi süldőnek? Nyúl. Kecske. Aj. Állatok, az nem fog tudni érteni. Miért egységek, akkor de folytassuk azzal. Így is hat. Uncia. Hát ezt nem tanultuk, úgy nem fogunk tudni. Uncia. Sem bírtam volna jönni. Egy hüvelykéd láb. 12? Nagyon font egy kilogram. Már csak 300 fontot, hogyha megszúszuk. Egy 200 kiló lehet. Egy kilogram. Ha, hogyha fontot 300 szempontja veszünk, mint a rendőrakadémiában, azt... Százasztva 2,5-tel. Akkor több lenne. Nem lehet 0,45-től, azt ki kell szállni. 1,2 vagy 2,5. Aj. Come on. Ah, helyes. Hány liter egy pint Nagy-Britániában? Nem tudom. Mégleg nem tudtam. Hány négyzet láb egy négyzet négyzet? Azt a kurva! Sehogy sem tudtam volna rájönni. Terület? Jó, még jó, hogy nem az űrre mentem. 5-ből 7. Mennyi van még? 1, 2, 3, 4, 5. Ó, hát szóval ilyen sok van.
Kecs. Szolvadás. Fantazmagória. Látomás. Szekkó. Nem tudtam volna állni. Justification. Igazolás? Hát persze, mert justice. Avidítás. Nem tudtam. Vakáns. Nem tudtam. Punktuáció. Büntető. Uzurpátor. Vitorló. Mit jelent a muleta? Gubernátor. Kormányzó. Hat jó válasz. Izgalmas műsorítést. Estére mindenki is tudtok válaszolni? Csarnokvíz. Ez egy satona lehet. Hogy nevezik a közgazdaságtanban a gazdasági fellendülést? Konjunktúra. Mert hát itt szlagszó volt. És volt gazdaságtudományi karom. Abban sejthettem. Mit ad puszdra? Bundákat? Ki foglalkozik állati bőrök készítésével? Tímár? Jaj, meg ezünk kellett. Ki foglalkozik disznóléssel az aljabiak közül? Nem sintér, az biztos. Böllér vagy pintér? Böllér! Ezt nem elfejtünk. Amerikánert. Lövésre? Fúrásra! Még mi az idékes idő? Török? Miki Berni legi? Kiki? Csak ezt tudom. Ez jó. Melyik egy növény egy nevezése az alábbiak közül? Harangláb? Helyes. Mégis itt egy neve. Anyós nyelv. Azt a mindenség! 8 helyes válasz. Bizonyos műsítést. Majd a kultúra, ajjaj! Miképpen tisztázta le ezen a napon Kölcsi Ferenc? Csak meg kell tudni, hogy mikor írta azt a himnuszt. Hát, hogy jól tudom, mikor. Mióta nőttük gondolszunk ettén ki a magyar kultúra napját? 87? 89. Nyugat? Majd nagyon becsapós. Hányan folytatták le a himnuszt? Ez ki a fasz tudja? 27? 30. Kinek az áldozása itt a himnusz mezőistét bázzalában van ismét fogalmát? Nem jelmű. Helyes. Kivette fel, hogy emlékezzünk meg a napról? Ő? Helyes. Erkel Ferenc. 82? 89. Ajjajjajjaj, kis kunhala. Nem szólt már csak, az biztos. Sződemeter vagy kis kunhalas. Ez nem se bírtam olyani. Csak a felére tudtam a választ. Még új a közmondás. Borsot.
az erdőnek, mert az... Farkas? Gúzsba kötve táncol. Tudtam. A tények, ködesség magas, hazugságok. Tények vagy hazugságok. Így nem bírtam. Nem jó nagy urakai tálból. Abrakolni. Szemérmes kódusnak. Remek. 1, 2, 3, 4, 5. 5 helyes válasz. És végül ezt. Hány ország van Európában? Hát nem több. Hát hozzáadjuk talán 36. 45! Hát én fáfa, én ma a világon. 3. Hány hónapig vemhes egy palackorú delfin? 16. Aj, becsapós volt. Hány magyar olimpiai bajnok van? 102. Melyik országnak volt a legtöbb halottja a második világháborúban? Remélem Németország. Tényleg, hiszen Szovjetunió magas. Hogy hívják a görög mitológiában a szépség és a szerelem istennőjét? Hát... Afrodité. Helyes. Ez 1789. Történelem. Tehát én hallott kérdezte a Nílus folyó. 11? Vagy 15? Talán 15. Mikor kezdte építeni az Eiffel-tornyot? Ugye ez 1887. Hánytól alkotja a nagy tavakat? Nem tudom. 5. 5-ből 10. Hát ezek szerint még több minden van ebből. Hát többit majd máskor, hogyha úgy adódik. Jó van, hát egyszer iratkozzatok fel a csatornám, és nyomjatok egy lájkot, és ha szeretnétek, hogy tudtok valami tesztet, hogyha azt töltsem ki, akkor írjátok meg kommentben. Hát számolhattok vele, hogy lesz még egy ilyen hasonló művetségi teszt. Úgyhogy remélem tetszett a videóm, szevasztok!